Szevasztok, ez itt a Terapeuta vlog. Említettem, hogy lesznek majd olyan részek, amikor egy kicsit ilyen családias. Na, mondja te, apuci. Mondja már, hogy apuci. Hóember? Itt a hónak semmi értelme egy igazi hóangyal nélkül. Hóembert? Na gyere, építsünk hóembert. Jó. Na nézd, apa csinál neked hóember. Ki van? Csinálsz, aki én erről te még életében nem csinál. Micsoda? Én a hóember király vagyok. Nem, mert akkor fázni fog a kis kezed. Nézd, hogy csinál, apuci. De hát ahhoz kell kesztyű. Toljuk. Egy, kettő, három. Egy, kettő, három. Egy, kettő, három. Nagyon toljuk. De nagy hóember lesz ez. Itt az alja. Jó? De ez már nagy lesz, Dávid. De mi nem arra görgetted? Bassza meg. De miért nem arra görgetted? Dávid, ez inkább szobor, mint hóember. Mert? Mindjárt olyan az ilyen kajak. Dorka majd az a végén. Majdnem eldőltél. Várjál, Dorka. Na? Jó. Hopp. Én nem tudom, ti hogy vagytok vele, de én utálom a havat. De a gyerekek szeretik, ahogy látható. Mondjuk, mikor én is ekkora voltam, akkor még én is vártam, hogy mikor lesz már hó, mert mikor esik. A legjobban azt utálom a télben egyébként. Ezt utálom. Bassza meg, és bement a nyakamba. A rohadt hó. Minél tovább gyúrom, annál nehezebb.
Jó. Hogy telébe verted? Várj. Zokka, megdobjuk a nyucit hógolyóval? Igen. Na dobd meg a nyucit. Dobjad. Szóval azt utálom a télben, hogy leesik ez a sok kurva hó, nem lehet vezetni, és mondjuk miután levezettem ma egy 80-90 kilométert, egy rohadt mocskos hókotrót nem láttam sehol, se sószórás, még a főutakon se. Én nem tudom, mi a fasz csinálnak ezek ilyenkor, de nem tudják, hogy ilyenkor kéne dolgozni? Nem 32 fokban nyáron? Ennyi fért a mai terapeuta vlogba, legközelebb találkozunk, iratkozzatok fel, szevasztok! Asiko. Asiko. Asiko.